József Attila, parasztanyunka. Vén, ráncos arca, majdnem fekete. Kiszitta régen már a napheve. Fogatlan szája, bús sóha üreg. Oly csöndes néni, és olyan öreg. Fonnyat karjával moltakat ölel. Halálra vár, s az tán sosem jön el. Egyformán csöndes, zajt sosem okoz, sovány kezével lassan elmatoz. Szent képet, s egy fényképet nézeget. Öreg korát dús bánat ölte meg. Sokszor kibámul a kis ablakon, elrébedez egy álom alakon. Gyér, őszhaj szárad, csontos csöpp fején, öreg királynő, bútrón tetején. S úgy elfárad, míg a templomba ér, de elmegy, hogyha nyár van, hogyha tél. Letérdel ott a bús hideg, s ha van öröm, úgy néki ez öröm. Lakán is ott borong ez a ború, falán sok szent kép, néma koszorú. Macskája vén, már régen nem dorombol, s az öreg anyu olyan szomorú.